Sziasztok! Ma a TCL C6K QLED mini LED TV tesztjét hoztam el nektek. Biztos vagyok benne, hogy sokak érdeklődését fel fogja kelteni ez a tévé, köszönhetően a baráti árának és remek tulajdonságainak. Mögöttem az 55 szoros változat látható, de elérhető még 50, 65, 75, 85, illetve 98 szoros változatban is. Ami megkülönbözteti a C6K-t a korábbi TCL mini LED tévéktől, az a HVA panelnek a használata, ami még jobb kontrasztot és sokkal jobb betekintési szöget kínál. Mondanom sem kell, hogy a C6K támogatja a jelenleg elérhető összes HDR szabványt és gaming funkciót, a natív képfrissítése pedig 144 Hz. Mivel nem rám vagytok kíváncsiak, hanem a tévé tudására, ezért, ahogy Balú kapitány is mondaná, kezdjük el! Ha támogatni szeretnéd a csatornám működését, kattints a csatlakozás gombra, és legyél te is rajongói tag exkluzív tartalmakért. Vagy használd a szuperköszönet gombot. Köszönöm! Ha te is a tökéletes képet szeretnéd kihozni a tévédből vagy projektorodból, keresd meg bátran professzionális ISF minősített kalibrálásért, melyet akár a világ legjobb műszereivel végzek el. Ami a külsőséget illeti, sok meglepetés nem ér minket. A jól megszokott TCL formavilágot kapjuk. A TCL nagyon szereti a keret nélküli kivitelezést, ami a C6K-ban is visszaköszön, ultra vékony kialakítást kapunk, melynek hála zökkenőmentesen a falra is szerelhető a tévé. A keret az oldalon mindössze 3,18 mm, egyedül csak az alsó részén vastagabb. A panel a keret szélétől számítva 1 cm-re ad képet. A keret szürke, szálcsiszolt fémre emlékeztető kivitelezést kapott, jobb oldalon találjuk a Premium QD Mini LED címkét, ami a 2024-es modellekhez képest immár nem került annyira szembetűnő helyre. A keret szélei és az élei szépen lekerekítettek, illesztési és szerelési hibákat nem tapasztalhatunk. A tévé alján középen fogad minket a gravírozott TCL logó, alatta található egy sziget, mely magába foglalja a beépített mikrofont, a mikrofon bekapcsoló gombját és az infraérzékelőt, valamint az állapot visszajelző ledeket, és itt található a tévé egyetlen gombja is. A tévé hátulja teljes egészében műanyagból készült. Az egyhangúságot négyzetrácsos textúrázottság dobja fel. Ami a tévé hátulján megragadja a felhasználó figyelmét, az a 2 darab beépített Onkyo mélysugárzó, valamint az Ultra Bass és Dolby Atmos feliratok. A tévé hangzásáról 2.1 csatornás beépített Onkyo hangrendszer gondoskodik, összesen 40 W teljesítménnyel, egészen pontosan 2x10 W és 1x20 W kivitelezésben. A C6K tökéletesen támogatja a Dolby Atmos és DTS-X objektum alapú hangformátumokat is, a tévé hangzása egészen jó, a párbeszéd tisztán érthető és egészen meggyőző mély hangokat is meg tud szólaltatni a tévé, így a dinamikára nem igazán lehet panaszunk, abszolút nincs doboz hangja a tévének. Extra funkcióként lehetőség van a tévé hangzását kalibrálni a távirányítóba beépített mikrofon segítségével. Ez egy pár másodperces folyamat, aminek során akusztikailag optimalizálásra kerül a hang a tévé környezetének megfelelően. Az ívelt talpak a tévé két oldalán helyezkednek el, nagyon egyszerűen felszerelhetőek a tévére, nem annyira masszívak, mint amire számítanánk, de azért magabiztosan tartják a tévét. Körülbelül 7,5 cm-re emelik meg a tévét. Falra szereléshez VESA 300x300-as szabványt támogató fali konzolra lesz szükségünk az 55 szoros modell esetében. A tévé maximális vastagsága 56 mm. Az anyaghasználat minősége megfelelő, a hátlap teljes egészében műanyag, a tévé lábai kicsit ingatagok, összeszerelési és illesztési hiba viszont abszolút nincs. A csatlakozók szemből nézve a tévé hátulján jobb oldalt kaptak helyet. Egy darab USB 3-as csatlakozó található a tévén, mellette található az Ethernet csatlakozó, amely ismételten csak 100 megabit per szekundum sávszélességre képes. Itt láthatjátok a méréseket. A Wi-Fi modul támogatja az 5 GHz-es üzemmódot. Érdemesebb Wi-Fi kapcsolatot használni az általa biztosított nagyobb sávszélesség miatt. Összesen 4 darab HDMI csatlakozót kapunk, melyek közül 2 darab 2.1-es szabvánnyal rendelkezik, így 48 gigabit per szekundum sávszélességre képesek, tehát támogatják a 4K felbontást 144 Hz-es képfrissítés mellett. A maradék 2 darab HDMI csatlakozó 2.0 szabvány
tartománnyal rendelkezik, így ezek maximum 4K 60 Hz-re képesek. Az EARC csatlakozó az első 2.1-es HDMI bemeneten kapott helyet. Kapunk még egy darab földfelszíni és egy darab műholdas csatlakozót, egy CI plusz foglalatot és egy darab optikai kimenetet. A C6K-hoz a korábbi évekhez képest teljesen megújult távirányítót kapunk. A távirányító fekete színű, teljes egészében műanyagból készült, de a kinézete szálcsiszolt fekete fémre emlékeztet. A sarkai szépen lekerekítettek, az oldalai viszont derékszögűek. A távirányító Bluetooth segítségével kommunikál a tévével. A távirányítón a mai trendekkel ellentétben viszonylag sok gomb található, ami számomra egyértelműen pozitívum. A numerikus gombokon kívül kapunk 6 darab dedikált gombot, melyekkel többek között egy gombnyomásra megnyitható a YouTube vagy a Netflix. A gombok nagyon jó tapintású gumiborítást kaptak, élvezett nyomkodni őket, kicsit kattogó hangjuk van, de szerencsére elég halk ez a kattogás. Kapunk egy dedikált gombot a hangalapú vezérléshez, amely magyar nyelven korlátozottan működik. Bemenetet tudunk vele váltani, a többi funkciója inkább csak a YouTube-on és a appokban történő keresésre korlátozódik. Angol nyelven viszont minden funkcionalitása működik. Mutatok is egy rövid videót a működéséről. What's the time? It's 10:42 p.m. HDMI 1. Home screen. Okay. A távirányító mérete nagy, de jól illik a kézbe, viszont fogáspozícióváltás nélkül nem érhető el minden gomb rajta. Háttérvilágítást ezúttal sem kapunk. Lehetőség van érintésmentesen vezérelni a tévét a Google hangsegéd és a tévébe épített mikrofon segítségével. Elég csak kimondanunk, hogy Hey Google és a parancsszót, ez a funkció is csak angolul működik tökéletesen. A tévé működéséért a Google TV operációs rendszer felel, mely Android 12 alapokra épül. A Google TV rendszer biztosítja a könnyű navigációt és a személyre szabott ajánlásokat. Továbbá integrált Google Asszisztens, Miracast, Chromecast és AirPlay 2 funkciók segítik a különböző eszközök közötti problémamentes csatlakozást. Bekapcsolásnál a főképernyő fogad minket. Itt találjuk az előre telepített alkalmazásokat is. Előre telepített alkalmazások között megtalálható a Netflix, a Disney+, a YouTube, az HBO Max, a Prime Video, az Apple TV és még sok más. Az alkalmazások tetszőleges sorrendben rendezhetőek, illetve lehetőség van törölni az alkalmazásokat és akár újakat is hozzáadni a listához. A főképernyőn személyre szabott ajánlásokat kapunk a legújabb tartalmakra vonatkozóan. Lehetőség van új alkalmazások telepítésére is, a Google rendszernek hála nincs olyan alkalmazás, amit ne találnánk meg. A távirányítón a fogaskerék ikonnal jelzett gombot megnyomva előhozhatjuk a TV mindenre kiterjedő beállításait. Itt a beállítások garmadája fogad minket, beleértve a képet, a hangot, a hálózatot, egy szóval mindent. A távirányító 3 vízszintes vonallal jelzett gombját megnyomva érjük el egy gyors beállítás sávot, itt a leggyakrabban használt beállításokhoz férhetünk hozzá, hogy csak párat említsek, itt válthatunk kép- és hangmódot, valamint állíthatjuk a fényerőt is. Lehetőségünk van itt is sorba rendezni a beállításokat, és új funkciókat is hozzáadhatunk a menüsávhoz. Van még egy harmadik típusú menüsáv, ami nagyon hasonlít az előzőre, itt a legtöbbet használt alkalmazásokat találjuk, és ez a menüsáv is teljesen testre szabható. Innen indítható el a Multiview alkalmazás, melynek segítségével egyszerre nézhetjük a TV vagy alkalmazás és több mobiltelefon képét, viszont a maximális felbontás 4K 30 Hz-re van korlátozva, esetenként Full HD 60 Hz-re. A TV kezelőfelülete jól átgondolt, könnyen használható és nagyon gyors is. Jelenleg a Google TV rendszer az egyik leggyorsabb a piacon. Akadásnak nyoma sincs, egyetlen egyszer sem fagyott le a TV a teszt során. A magyar fordítások viszont sajnos továbbra sem sikerültek minden esetben jól. A YouTube tökéletesen és gyorsan működik, támogatja az UHD felbontást 60 Hz-es képfrissítés mellett, és természetesen a HDR és HLG formátumot is tökéletesen kezeli. A működése és a videótekerése gyors, minden úgy működik, ahogy azt elvárjuk. A TV beépített média lejátszója tökéletesen és akadásmentesen működik. Támogatja a HDR10, HDR10 plusz HLG és Dolby Vision tartalmakat is, és a dinamikus metadatokat is jól kezeli. A formátum támogatása a beépített lejátszókhoz mérten kiváló, kezelése egyszerű, a tekerés gyors, valamint támogatja a feliratok kezelését, testre szabását, így állítható a felirat színe, pozíciója és mérete is. Hangformátumok kezelése terén sem lehet panaszunk a beépített lejátszóra, ugyanis a Dolby Atmos és a DTS-X is támogatott. A tévének természetesen semmilyen gondot nem okoz a 23,976 Hz-es videók kadenciahelyes megjelenítése,
A filmek nagy hányada még mindig ilyen képfrissítést használ, tehát a filmeket kadenciahelyesen, juddermentesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni, mind külső forrásokból, mind pedig a tévé beépített média lejátszóját és applikációit használva. Ehhez semmi más nem kell tennünk, mint hogy kikapcsoljuk a képtisztasági beállításokat. Fontos kiemelni, hogy a tévé belső lejátszója kadenciahelyes a 23,976 ezred, a 24, 25, 30, 50 és 60 Hz-es videók esetében is. Abban az esetben, ha valakit zavarna az alacsony képkocka szám miatt a pásztázó kameramozgásoknál jelentkező akadozó darabos mozgás, akkor kapcsolja be a mozgás interpolációs beállításokat, ami a kép tisztasága menüpont alatt érhető el. Alacsony, közepes, magas és egyéni opciók közül választhatunk. Egyéni opció esetében a vibrálás csökkentést állítsuk ízlés szerint. 3-4-es fokozaton már elég jól kisimul a kép, viszonylag minimális képhibák mellett. A mozgás interpoláció egyszerűen csodálatosan működik ezen a tévén, még a legmagasabb opció mellett is a többi tévé megoldásaihoz képest sokkal kevesebb képhibát lehet tapasztalni. Ebben most az élen jár a TCL. A mozgás interpoláció használata egyedi ízlés kérdése, szerintem semmi szükség nincs rá, ugyanis sokkal kevésbé látható az akadozás, vagyis a stutter, mint OLED tévék esetében. Kiváló mozgás megjelenítést kapunk hála a 144 Hz-es panelnek. Kikapcsolt mozgásinterpoláció mellett a már jól megszokott 250-300 sor körüli mozgásfelbontást kapjuk, magasra állított mozgásinterpoláció mellett 600 sorra emelhető a mozgásfelbontás. A C6K rendelkezik BFI funkcióval is, ami LED mozgástörlés névre hallgat. Bekapcsolt BFI mellett jó indulattal 850 sorra növelhető a mozgás felbontás. A BFI egyébként azt az eljárást takarja, amikor a tévé fekete képet szúr be a képkockák közé rendkívül gyorsan, ezzel átverve a szemet, hogy magasabb mozgás felbontást szimuláljon. A C6K esetében rendkívül szépen működik a BFI, a kép nem villódzik, viszont a fényerő felét elveszítjük, ezért HDR tartalmakhoz semmiképpen nem ajánlott bekapcsolni. A C6K az AI PQ Pro Engine-t használja a képfeldolgozásra, ahogy a neve is mutatja, számos AI algoritmussal megtámogatva, mint például AI kontraszt, AI szín, AI tisztaság, AI mozgás, AI HDR, stb. A felskálázás minősége nagyon jó. A Full HD-s anyagokat nagyon szépen felskálázza a C6K, nehezen különböztethetőek meg a valódi 4K-s anyagoktól. A 720p-s tartalmak felskálázása is jó, és ugyanez mondható el a kis felbontású, tehát az 576p és az alatti felbontású anyagokról, nagyon jó a felskálázó algoritmus. A mesterséges utóélesítés 0-100-as skálán állítható, rendkívül finoman. Én maximum 20-as értéket javaslok, felette már nagyon mesterségesen túlélesített lesz a kép. Nyilván a natív felbontású UHD anyagokkal érzi igazán elemében magát a tévé, az UHD tartalmak borotva élesen jelennek meg a képernyőn, csodálatos részletgazdagságot nyújtva. TV adásoknál még manapság is fontos a váltott soros mozgás megjelenítés, ezen a téren tökéletesen teljesít a C6K, jól látható, hogy a hajón lévő kötelek mindig szép élesek maradnak, nem csíkozódnak be. Egyszerűen tökéletes. Ha nem OLED tévéről van szó, akkor mindig kérdéses a betekintési szög. Ebből a szempontból a C6K kifejezetten jól teljesít, köszönhetően a HVA panelnek. A HVA panel különlegessége, hogy nanoszintű filmréteg technológiát alkalmaz a pillangó szárny alakú folyadékkristály molekuláris mikrostruktúra létrehozására. Körülbelül 45 fokig semmilyen szín torzulást, kontrasztvesztést nem fogunk észrevenni, és még nagyobb betekintési szög esetében is elég jó a helyzet. A C6K idézőjelesen tükröződésmentes, részben mattnak mondható kijelzőt kapott, ezért a képernyő tükröződés nem annyira vészes, de azért még persze így is bőven tetten érhető. Viszont a tükröződés nem tolakodóan éles, inkább matt hatású. Lényeg, hogy legyünk figyelemmel a tévé elhelyezésére már csak abból a szempontból is, hogy a minimális tükröződés is rontja az élményt. Minden tévénél az egyik legkényesebb terület a panel uniformitása, vagyis az, hogy mennyire homogén a kép a teljes panel területén. A panel homogenitás két részből tevődik össze, az egyik összetevője, hogy a panel különböző területein mennyire egyezik meg a fényerő, a másik összetevője pedig, hogy ugyancsak a panel különböző területein mennyire egyezik meg a színhőmérséklet. Mindkettő területet figyelembe véve 100 pontból 81 pontot ért el a C6K, ami nem kiváló, de elég jó eredmény.
Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát az összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt értékeknél 1 pont, a narancssárgával megjelölteknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél pedig nem kerül levonásra pont. Tehát ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. A mérések alapján jól látszik, hogy a pirossal megjelölt területekből csupán 2 darab van. Inkább csak itt tűnhet fel valós tartalmak esetében is probléma, de ezt nagyon figyelni kell, hogy szembetűnő legyen. Elsősorban akkor lesznek láthatóak homogenitásbeli problémák, ha nagyrészt homogén szín tölti ki a képernyőt, ahogy ezen a Hokis teszt videón is láthatjátok. Egyébként homogenitásbeli problémák, legyen szó felhősödésről, dirty screen effektről vagy tintingről nem igazán láthatóak valós tartalmak esetében. A C6K közel tökéletesen jeleníti meg teljes képernyőn az 5-10-15%-os luminancia szintű fehéret, vagyis a sötét szürkét, sem bending, sem zajosodás nem tapasztalható. Következzenek a mérések. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2025 legújabb szoftverét használtam, valamint a világ legjobb referencia műszereit. A 2 nanométeres felbontásra képes Jetty SpecBoss 2501 Hi-Res referencia spektroradiométert és a Klein K10A referencia kolorimétert, valamint egy Bit Perfect mintagenerátort, ugyanis ezek hiányában nem a valóságot tükrözik a mérések és a kalibráció. A TCL C6K támogatja a hardveres 1D és 3D LUT kalibrációt, mely a lehető legjobb eredményt garantálja, viszont hibák még mindig előfordulhatnak firmware-től függően. Gyárilag a legszínhelyesebb képmódot a Filmmaker képmód adja. Gyári beállításokkal 135 nit a fényerő 10%-os ablakban mérve. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 5, a maximális 8,9. Az RGB együttfutást vizsgálva jól látható, hogy kicsit sok a vörös és a kék szín, de a fő problémát a borzasztó gamma görbe okozza, aminek következtében kontrasztalan, dinamikátlan lesz a kép, valamint a világos részek is kiégnek. A színeket vizsgálva az átlagos delta eltérés 5,5, a maximális 7,6. A nagy eltéréseket ebben az esetben a színek túl magas luminancia szintje okozza, telítettségi és színezettségbeli problémák viszont nem igazán vannak. HDR esetében gyárilag szintén a Filmmaker képmód adja a legszínhelyesebb képet. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát tekintve az átlagos delta E eltérés 3,6, a maximális 6,2. HDR esetében kissé hideg, ciánus színeket kapunk. Az EOTF görbe kissé a referencia görbe felett fut, ez azt jelenti, hogy világosabbak a szürke árnyalatok, mint ahogy azt a szabvány előírja, de szerencsére a görbe nem hullámzik, szép, egyenes. P3 szintér különböző szaturációs szintjét vizsgálva az átlagos delta eltérés 3,49, a maximális 6,17. A 6 feletti eltérés csak a fehér szín okozza, de ha megnézzük az elsőleges és másodlagos színeket, akkor azok inkább delta E3 körül mozognak, ami viszont nem rossz eredmény. A BT2020 szintér különböző szaturációs szintjét vizsgálva az átlagos delta eltérés 4,17, a maximális 8,11. Hasonlóan teljesít itt is a TV, mint P3 szintér esetében. A HDR színegyezés mérés sorozat valós HDR tartalmakból tartalmaz mintákat, ebben az esetben az átlagos delta eltérés 4,14, a maximális 6,91, ami egyáltalán nem rossz eredmény. Dolby Vision esetében a sötét képmód a legoptimálisabb. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta eltérés 3,48, a maximális 7,49. Az EOTF görbe nagyon szépen követi a referencia görbét, egy kicsit agresszív a tone mapping, ezért a HDR fények egy kicsit vissza vannak szabályozva. Színek esetében az átlagos delta eltérés 2,44, a maximális 6,49, de ha jól megfigyeljük, a legtöbb szín árnyalat a kritikusnak számító delta E3-as szint alatt van. A TCL tévék nagyon jól kalibrálhatóak, ezért kalibrálás után referencia szintű eredményt sikerült elérni SDR esetében. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 0,4, a maximális 1,1, az RGB együttfutás és a gamma görbe is tökéletes. A színeket vizsgálva is hatalmas a javulás, az átlagos delta eltérés 0,5, a maximális 1,7 lett. Ha megnézzük a különböző szaturációs szinteket, szinte mindenhol delta E1 alatt van az eltérés, kivéve 5 és 15% szaturációs szint között, de még ezen a részen is delta E2 alatt van az eltérés, amit a legtöbben még nagyítóval vizsgálva sem fognak észrevenni. Több mint 150 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintasoron néztem meg a tévé tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok
tónusok, valamint a zöld szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta eltérés ebben az esetben 0,3, a maximális pedig 1,1 lett. Abszolút referencia szintű eredmény. Kalibrálás után a HDR is referencia szintű lett. A fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében is rendkívül szép referencia eredményt kapunk. Az átlagos delta eltérés 0,34, a maximális 1,56. Az EOTF görbe teljesen pontosan követi a referencia görbét, Black Rush nincs, mindig szép, dinamikus, részletgazdag képet kapunk a részletek elvesztése nélkül. P3 szinteret vizsgálva a kalibrálás után az átlagos delta eltérés 0,87, a maximális 4,35. Ha megfigyeljük a különböző szaturációs szinteket, jól látszik, hogy a 100%-osan szaturált zöld és sárga szint leszámítva mindenhol delta E1 alatt van az eltérés. Ez rendkívül szép eredmény. A BT2020 szintér esetében az átlagos delta eltérés 1,67, a maximális 7,57. Lényegében majdnem pontosan ugyanaz az eredmény, mint P3 esetében, egyedül a 100%-osan szaturált színeknél van nagyobb eltérés, mert a C6K nem tudja lefedni a BT2020 szinteret. HDR esetében is lefuttattam egy speciális színeket tartalmazó színellenőrző mintasort, ebben az esetben a fénysűrűséget is figyelembe véve az átlagos delta eltérés 0,61, a maximális 1,11 lett. Tökéletes. A HDR színegyezés mérés sorozat esetében az átlagos delta eltérés 1,97, a maximális 6,63 lett. Néhány színárnyalat fényerejével van gond, sötétebbek a kelleténél, de ez majdnem minden tévére igaz, ami nem tud több ezer nitet megjeleníteni. Kalibrálás után Dolby Vision esetében szintén referencia szintet sikerült elérni, a fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében az átlagos delta eltérés 0,52, a maximális 0,96. Az EOTF görbe tökéletesen követi a referencia görbét. Csodálatos eredmény. Színeket vizsgálva is bravúros az eredmény, az átlagos delta eltérés 0,7, a maximális 1,5. Kalibrálás után a maximális fényerő 10% képernyő lefedettség esetén 613 nit. A grafikonon láthatóak a különböző képernyő lefedettséghez tartozó fényerő szintek. Teljes képernyő lefedettség esetén a maximális fényerő 469 nit. A C6K az abszolút csúcs fényerejét 50% képernyő lefedettség esetében éri el 726 nit mellett. A fényerő stabilitást vizsgálva jól látszik, hogy rendkívül stabil a C6K, tökéletesen stabilan tartja a 613 nites fénysűrűséget, akár 5 percig is. Mivel a C6K nem OLED tévé, hanem mind LED, ezért ideiglenes képvisszamaradás nem jelentkezik. A P3 szintér lefedettség XY térben mérve 88,28%, UV térben 93,97%. A BT2020 szintér lefedettség XY térben mérve 64,5%, UV térben mérve 70,81% lett. A szín térfogat 1000 nit fénysűrűség mellett P3 esetében 51,7%, BT2020 szintérben pedig 35%. A Gamut Rings magyarul színskála gyűrűk diagram azt mutatja meg, hogy különböző luminancia szinteken a különböző színeket mennyire szaturáltan tudja megjeleníteni a kijelző. A gyűrűk reprezentálják a különböző luminancia szinteket, egy adott gyűrűn belül pedig a színek szaturációi láthatóak. Azokat a színeket, amik szürke színnel vannak jelölve, nem tudja megfelelően megjeleníteni a tévé. BT2020 szintér és PQ gamma esetében, tehát a HDR szabvány esetében. Ezen a grafikonon a C6K fényforrásának spektrális mérését látjuk, vagyis, hogy milyen hullámhosszon mekkora fényt bocsájt ki a fényforrás. Jól látszik, hogy kék színű ledek vannak használva a háttérvilágításhoz, és KSF foszfor réteg van használva a vörös szín előállításához. Ezért tüskés a vörös szín tartomány, ami nem annyira ideális, de így éri el a tévé a nagyobb szintér lefedettséget. A C6K tone mapping algoritmus a testre szabható a tévé menüjében található dinamikus hangtérképezés menüpont alatt, illetve megadható a tévé menüjében a tévé maximális fényereje is, ami szintén kihatással van a tone mapping működésére. Ez utóbbi csak a mozi képmód alatt adható meg. Gyári beállításokkal a C6K különböző tone mapping algoritmust használ 1000, 4000 és 10.000 nites HDR masterek esetében, azért, hogy a lehető legtöbb részletet megjelenítse a nagy dinamika tartományú felvételekből. A különbség a roll-off pont kezdetében és a roll-off görbe hosszában van, minél több nitre van masterelve a videótartalom, annál hamarabb kezdődik a roll-off, és annál inkább elnyújtottabb. Ezen a tesztábrán jól látható, hogy HDR esetében, ha a dinamikus hangtérképezés ki van kapcsolva, akkor a C6K a részleteket 820 nitig őrzi meg,
prioritás részletes leírása opció esetén 1500 nitig, egyensúly opció esetén 1300 nitig, fényerő prioritásnál pedig 1100 nitig. Abban az esetben, ha a legvalósághűbb képet szeretnénk kapni, akkor a prioritás részletes leírás opciót kell kiválasztanunk. A többi opció túlontúl kivilágosítja a képet, kikapcsolt állapotban pedig rengeteg részlet ég ki a világos területeken. Color bending, vagyis lépcsőzetes színátmenet valós tartalmak esetén ritkán tapasztalható, és leginkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. Abban az esetben, ha finomítani szeretnénk a színátmeneteket, akkor a képtisztaság menüpont alatt állítsuk a digitális képsimítást az ízlésünk szerint, de ugyanakkor vegyük figyelembe azt is, hogy használata a finom részletek elvesztésével járhat. Viszont 10 bites HDR vagy 12 bites Dolby Vision tartalmaknál erre semmi szükség nincs, nézzétek meg az égbolt színátmeneteit, egyszerűen tökéletesek, gyönyörű színátmeneteket kapunk. A tesztábra alapján a C6K képes feldolgozni és elég szépen megjeleníteni a 10 bites tartalmakat, annak ellenére, hogy a panel nem natív 10 bites, hanem 8 bit plusz FRC technológiát használ. Vizsgáljuk meg a kontrasztarányt és a fekete mélységét. A TCL C6K a miniLED technológiát használja, mely LED tévék közül a legfejlettebb háttérvilágítási technológia, ezért könnyedén lekörözi a hagyományos LED TV kontraszt arány és fekete szintjét, de elmarad az OLED tévéktől. A TCL saját fejlesztésű, sűrített mikrolencse technológiája az ívhidas fényerőszabályzó kialakítás révén pontosan szabályozza a fény irányát, ezáltal csökken a fényszennyezés, vagyis a blooming. Az on-off kontrasztarány lényegében végtelen lett, ami már érdekesebb terület az a különböző ADL szintek mellett mért kontraszt arány. Az ADL az átlagos képernyő fényerőszintet jelenti, itt láthatjátok a méréshez használt mintákat. Mivel a háttérvilágítás nem pixelenként van vezérelve, hanem zónánként, ezért az egyidejű kontraszt arány függ az ADL szinttől. Az ANSI kontraszt arány local dimming magas állás mellett 8651 az 1-hez lett, ami magasabb, mint a gyártó által megadott 7000 az 1-hez érték. 5% ADL-től és alatta a kontraszt arány lényegében végtelen. Ami megfigyelhető, hogyha a képernyő területének minél nagyobb részét fedi fekete tartalom, annál inkább csökken a fehér fény sűrűség, ez is jól látható a táblázatban. Ha egy háttérvilágítási zónába egyformán esik fekete és fehér tartalom, ez a legrosszabb eset, akkor 8600 az 1 körüli kontraszt aránnyal számolhatunk. Az 55 szolos C6K 180 darab háttérvilágítási zónával rendelkezik, vízszintesen 18 darab, függőlegesen pedig 10 darab zónát kapunk. A local dimming algoritmus meglehetősen gyorsan működik, nincs utánhúzás, gyors mozgások esetében sem, azonnal megemelkedik a zóna fényereje, amint arra szükség van. Blooming szemből nézve a tévét gyakorlatilag nem látható, leginkább csak teszt videóval figyelhető meg, minimálisan, legfőképpen oldalról nézve a tévét, a filmek felirata körül nem kell tőle tartani. A fekete közeli részeket rendkívül szépen jeleníti meg a tévé, blokkosodás és zajosodás nem látható. A nagyon sötét tartalmak esetében, amikor nincs semmilyen világos tartalom a képen, akkor is kellően szép dinamikus képet kapunk. Black crash, vagyis a sötét részletek elvesztése egyáltalán nem jelentkezik, jól vizsgázik a C6K. A local dimming algoritmuson és a miniledeken ki tudnak fogni bizonyos képi tartalmak, de ezek a tartalmak nagyon ritkák filmekben. A Spears & Mansfield tesztlemezen van egy direkt erre a célra készített teszt videó, ami lényegében egy fekete égbolton nagy fényerővel átszáguldó csillagokat tartalmaz. Ebben az esetben jól látható, hogy a háttér nem marad fekete, hanem a csillagok sűrűségétől és fényerejétől függően megemelkedik a fekete szint, és inkább csak szürke lesz. Referenciaként betettem egy OLED képét ugyanezen videó esetében. Ez inkább csak érdekesség, de mindenképpen meg kell említeni. Tartani nem kell tőle, mert valós tartalmak esetében extrém ritka az ehhez hasonló jelenet, de elvétve azért előfordulhat. A lényeg, hogy a sötét jelenetek is nagyon jól néznek ki a tévén, egyáltalán nem laposak, nem ködösek, nem fátyolosak, kellő mélysége van a képnek. Vizsgáljuk meg külön a HDR és Dolby Vision tartalmakat is. Ahogy korábban már említettem, a tévé maximális fényereje 725 nit körül mozog. Ez ma már nem számít kiemelkedő értéknek, de ne feledjük el, hogy 3 évvel ezelőtt az OLED tévék ezen a szinten mozogtak. 100% képernyő lefedettség esetében is 470 nit körüli fénysűrűségről beszélünk, aminek következtében a nagy képernyőt lefedő világos jeleneteknél sokkal világosabb, látványosabb képet tud megjeleníteni a C6K, mint egy középkategóriás OLED tévé. Ennek okán világos szobába is
Jó választás. Annak ellenére, hogy a 725 nit csúcsfénysűrűség manapság már egyáltalán nem sok, a HDR és Dolby Vision tartalmak mégis elég szépen jelennek meg a tévén. Valóban nagy különbség van az SDR és HDR tartalmak között, főleg a nagy fényerővel operáló HDR filmek esetében a színek fényereje is kellően nagy. Színek fényereje alatt gondolok itt elsősorban a lávára, a tűzre, az izzó dolgokra, amelyeket már kellően látványosan tud megjeleníteni a tévé. HDR filmek esetében sem figyelhető meg blooming, még akkor sem, amikor éjszakai jelenetben van tűz vagy fehér felirat. Csodálatosan működnek a minledek és a local dimming algoritmus. Teljesen mindegy, hogy HDR10 vagy Dolby Vision tartalmat nézzünk a C6K-n, egyik esetében sem jelentkezik zajosodás, poszterizáció, gamma, chrominance overshoot sem. Tökéletes a tévé képfeldolgozó processzora. Azt már említenem sem kell, hogy a dinamikus metadatokat is tökéletesen kezeli a tévé. Dolby Vision esetében feltölthetünk egy konfigurációs fájlt a tévére, ami tartalmazza, hogy pontosan mire képes a mi tévénk, így a Dolby Vision Engine a lehető legtöbbet hozza ki a tévénkből. Illetve a tévé rendelkezik Dolby Vision IQ képmóddal is, amely elemzi a szobánk fényviszonyait és ennek megfelelően állítja be a képet. Professzionális hardveres 3D LUT kalibrálás után, ami abszolút nem összekeverendő a bolti kalibrációval, minden tartalomnál legyen szó SDR, HDR vagy Dolby Vision szabványról, szinte tökéletes referencia színhelyességet kapunk, ami ezen az árszinten hatalmas szó. Game módban 120 Hz-en felbontástól függetlenül local dimming magas beállítással 8,5 millisekundum az input lag, a válaszidő 13,4 millisekundum, a teljes válasz 21,9 millisekundum. Game módban 144 Hz-en felbontástól függetlenül local dimming magas beállítással 7 millisekundum az input lag, a válaszidő 12,3 millisekundum, a teljes válasz pedig 19,3 millisekundum. Játékosok számára tökéletes választás a C6K, ugyanis minden gaming funkciót támogat, amire csak szükségünk lehet. A C6K támogatja az ELL-elemet, vagyis az automatikus alacsony késleltetési módot, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk. Ha konzolt kötünk a tévére, akkor azon a bemeneten rögtön játékmódba vált a tévé. Ha konzolról szeretnénk egyszerre játszani és filmet is nézni, akkor is automatikusan vált a tévé a game mód és mozi képmód között. Erről is vettem fel videót, és mint láthatjátok, ha filmet indítunk a konzolról, akkor a tévé kilép a játékmódból, illetve ha befejeztük a filmet és visszalépünk a konzol menüjébe, ismét visszavált játékmódba a tévé. Természetesen a C6K támogatja a VRR-t is, vagyis a változó frissítési frekvenciát, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék. Konzolok esetében a VRR 48 és 120 Hz között támogatott. Konzoloknál VRR esetében nem tapasztaltam vibrálást, poszterizációt, bendinget és egyéb nem kívánatos jelenséget. Amit fontos kiemelni, hogy játékmódban is teljes értékű local dimming funkciót kapunk, és játékmódban is tökéletesen kalibrálható a tévé. Azt azért tegyük hozzá, hogy aktív local dimming mellett megnő az input lag, bár a legtöbbeknek ez nem fog feltűnni. A tévé rendelkezik Game Bar funkcióval. A Game Baron a felső sávban láthatjuk, hogy hány FPS-sel fut éppen a játék, be van kapcsolva a VRR, a HDR és az élelem. Az alsó sávban elérhetünk különböző beállításokat is. Bekapcsolhatjuk a célzássegítést, ekkor egy célkereszt rajzolódik ki a képernyő közepére, melynek megválaszthatjuk az alakját, a méretét és a színét is. Kapunk egy nagyító eszközt, mellyel a kép kijelölt területére tudunk ránagyítani. Különböző képmódok közül is választhatunk, de a legjobb eredeti beállításon hagyni. Kapunk egy árnyékkiemelő funkciót is, amellyel a kép sötét részleteit világosíthatjuk ki, hogy többet lássunk a sötétben, ezzel csalhatunk is a játékokban. A legjobb kikapcsolt állapotban hagyni. Viszont jól jöhet akkor, ha nagyon világos körülmények között játszunk, és bukik a fekete. A menüben bekapcsolhatjuk az FPS kijelzést és a Game Bar témáját is kiválaszthatjuk, kék, zöld és rajzfilm témák közül csemegészhetünk. Itt kapcsolható be a HGIG funkcionalitás is, amely azért felel, hogy a HDR játékok esetében a konzol már a tévénk maximális fényerejét figyelembe véve tudja kirenderelni a HDR képet, ezáltal optimálisabb képet kapunk. A HGIG tökéletes
tökéletesen működik, amit a műszeres mérések is alátámasztanak. Ahhoz, hogy a konzol tudja, mire képes a tévénk, lépjünk a konzol HDR kalibrációs menüpontjába. PS5 esetében az első és a második képernyőn is 13 kattintásra lesz szükségünk, hogy a napocska egybeolvadjon a háttérrel, az utolsó képernyőn, a fekete szint beállításnál pedig egy kattintásra, hogy elkerüljük a fekete közeli részletek elvesztését. Mint hogy a sötét jelenetekkel operáló filmek esetében, úgy a sötét játékoknál sem jelentkezik Black Crash, mindig minden részletet tökéletesen látni lehet, kellően mély fekete mellett is. Xbox tulajoknak jó hír, hogy a C6K támogatja a Dolby Vision Game képmódot 120 Hz mellett is. Ahhoz, hogy monitorként megfelelően tudjuk használni a tévét, elegendő a játékmódot kiválasztanunk, ugyanis ekkor érhető el a színek teljes kroma átvitele, és innentől kezdve tökéletesen használható a tévé monitorként is. A legapróbb betűk is tökéletesen, élesen jelennek meg bármilyen színű háttér előtt, még 4K felbontás és 144 Hz esetében is. Ha nem működne a teljes kroma átvitel, akkor az apró szöveg bizonyos esetekben olvashatatlan lenne. Fontos kiemelni, hogy teljes kroma átvitel mellett is teljes értékű local dimminget kapunk, ami nagy szó. A C6K támogatja az AMD FreeSync Premium Pro-t és az Nvidia G-Sync-et is, amelyek tökéletesen működnek, VRR flickering, vagyis villódzás néhány játék esetén megfigyelhető bekapcsolt VRR mellett. 144 Hz és bekapcsolt VRR mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát minden egyes pixelt tökéletesen megjelenít a tévé. Ahhoz, hogy 144 Hz-en tudjuk használni a tévét, a játék menüben be kell kapcsolnunk a magas képkocka sebesség üzemmódot. A C6K támogatja a 16:9, 21:9 és 32:9 képarányokat is, így a PC-sek igazán őrülhetnek. Egy szó mint 100, a C6K tökéletes választás monitorként is. Általában a TCL minden árszegmensben a legjobb ár-érték-arányú készüléket nyújtja, és nincs ez másképp az EISA díj nyertes C6K esetében sem. A pénzünkért egy nagyon jó local dimming algoritmussal megtámogatott mini-LED tévét kapunk, ami majdhogy nem blooming mentes, tehát nem igazán látható virágzás a világos képi tartalmak körül, még akkor sem, amikor fekete háttér előtt jelennek meg. ISF kalibrálás után referencia közeli színhelyessége rendelkezik a tévé, a bőrtónusok természetes, a kép kellően kontrasztos, dinamikus. Ugyan a 725 nit csúcsfénysűrűség ma már nem számít soknak, de már elegendő a kicsit is látványosabb HDR megjelenítéshez, valamint a mat rétegnek hála világos nappaliban is megállja a helyét a C6K. A gaming funkciókat is tökéletesen támogatja a tévé, monitorként is kiválóan használható, köszönhetően a teljes kroma átvitelnek és a különböző képarányok támogatásának. A hangzása is egész jó, aminek tetejében támogatja a Dolby Atmos és DTS:X szabványokat is. A HDR szabványok közül is mindent támogat a tévé. Figyelembe véve a tévé teljesítményét és árát, tőlem egészen nyugodt szívvel megkapja a tökéletes értékelést. Ha tetszett a videó, kérlek lájkoljátok, osszátok meg és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!